videó, René. René, igen. Kb. Belemosul. Szia, ez annyira. Hát magamat nem veszem fel. Egész meghagytam. Ezért. Akkor te is nézd bele. Várj, a kökény. Oda nézhetni. De is mindig videózol? Aha. Hogy kell emlékezni? Úristen, mert nézd, körül mennyien vannak. Jézus. Nekem van a legjobb helyem. Én nem kérek, nem egyesek fel. Vagy kérd Dávid erre, és akkor a felét meg Mit kér? Vagy a felett a konténerbe. Ja. Nem ettem meg. Ezt el tudsz zárni? Viszik közben. Vagy Matyi elfelejtett. Mit? De csak egy feletet? Elég van. Egy fél felet elég. Hát nem kértünk, hát ide tudom. Jó! Hát írtam. Miért kérem ezt meg? Nem régen. Én is sütítem ma már. Szépen, hogy erősebb vagyunk, jobb vagyunk. És mennyire érkeztem, úgyhogy nem kezdtem.